Sziasztok! A nevem Anna Fox, és üdvözlök mindenkit a csatornámon. Újra itt, és ha ezt a videót látod, az azt jelenti, hogy már fent van az összes eddig kijött új 6. évados Miraculous résznek az elemzése a csatimon, mert ezt a videót közvetlenül utánuk tervezem feltenni. Az eddig kijött részek az évadból az első, a második, a harmadik, a negyedik és az 5. rész, aztán a 7. rész, a 11. és a 15. rész. Eddig ennyit kaptunk meg az évadból, és ha bármelyikről is lemaradtál, akkor a lejátszási listámban megtalálhatod mindet. A mai videónk témájában a 6. évad 5. rész, azaz a Wörpapaz részben található egyik jelenettel foglalkozunk, ugyanis ígértem nektek erről a témáról egy külön videót, és látom, hogy mennyire foglalkoztatja ez a téma mind a hazai, mind a külföldi rajongótábort, szóval megpróbálom levezetni nektek. Látom, hogy rengeteg kérdés van a fejekben, ezért próbálom egy kicsit átláthatóbbá tenni, hogy mi is történt abban a jelenetben. Ti pedig gyertek le a komment szekcióba a vidi közben és végén is, ott meg végképp, ugyanis Tomásztól kaptunk még egy kis iránymutatást is, szóval kommenteljetek, indítsatok beszélgetéseket bátran. De még mielőtt belekezdenék, nyomj egy lájkot a vidimre, és iratkozz fel a csatimra is, ezzel segíthetsz nekem, hogy elérhessem a 20 000 kisrókát, és ezzel jelzitek nekem, hogy szeretnétek még sok-sok ilyen videót látni tőlem. Szóval kezdjük! A részben Katicának egy nagyon nehéz döntést kellett meghoznia, el kellett törni az ikergyűrűket, ugyanis Chrysalis akumája éppen azokat szállta meg. Ebben a részben ugye Adrian anyai ágról lévő nagymamája Millie akumatizálódik, az akuma ugye az ikergyűrűkbe került, és így vált ő ringmasterré, azaz gyűrűmesterré. Mikor Katica megszerzi a gyűrűket, habozik, mert ahhoz, hogy el tudja távolítani belőle az akumát, össze kell törnie. De akkor az álmokkal mi lesz? Érthető, hogy vacillál a serlegbe zárt Adriant nézve, mert nem tudja, hogy mi fog történni. Majd végül úgy dönt, összetöri, és csak az akuma távozik a gyűrűkből. Viszont az álmok nem jött ki belőle. Mi is történhetett valójában? Már is levezetem nektek. Lehet kicsit hosszú lesz a levezetésem, amíg eljutunk a magyarázatig, de nézd végig a videót, mert pontról pontra haladva kisebb darabkákból rakom össze nektek a teljes képet. Így láthatod, hogy honnan jutottam hová. Az első és nagyon fontos dolog, amit át kell beszéljünk hozzá, hogy pontosan hogyan működik a páva talizmánja. Mert Adrian esete különleges. És valójában nem csak az övé. Hamarosan látni fogjátok, hogy miért. Először is beszéljük át akkor ezt egy kicsit. A páva talizmánhoz tartozó magyarázatot Tomászék két nagyon fontos pillér részben vezették fel. A 3. évad 16-os epizódjában a Feastben, és a 3. évad 24. epizódjában a Ladybugban. Kezdjük a Feast-tel, azaz falánkkal. Ez volt az a rész, ahol találtak egy titokzatos, megkövesedett lávaszobrocskát Tibetben, melyről kiderül, hogy valójában egy szenti monster lakozik benne, amit Fumester teremtett meg még annó gyerekként az egyik próbája alatt. Fumester elmondta, hogy az egyik próbája az volt, hogy vigyázzon egy talizmános ládára 24 órán át, étel és ital nélkül. Csak is a pálcájába kapaszkodhatott, de ahogy az idő egyre telt, egyre éhesebb és éhesebb lett. Gyűlölte, hogy azt a talizmános ládát kell őriznie, ekkor elvette a páva talizmánt és használta az erejét, hogy létrehozzon egy kicsiny lényt, ami elmegy a konyhába neki egy kis rizsgolyóért. Na lássuk csak, mik derülnek ki ebben a részben a páva talizmánról. És itt csináltam nektek egy kis táblázatot is könnyítésképpen. Na lássuk csak, első és legfontosabb dolog, a páva talizmán erejével Szenti Monster hozható létre. A Szenti Monster megnevezést én jobban szeretem, és igazából ez is a helyes, nem úgy, mint a gólem, ahogy a magyar szinkronban fordították, hozzáteszem tévesen, ugyanis a gólem szó szerinti jelentése agyakszobrokat, agyag embereket jelent, melyeket varázsigékkel keltettek életre, de ezek öntudat nélküliek voltak. Nem véletlenül adta Thomas nekik a Szenti Monster elnevezést, ugyanis ahogyan a nevében is benne van, a francia sentiment szó érzelmet jelent, tehát a neve egyben utalás arra, hogy miből
hozzák létre őket. Érzelmekből. Itt a Feastben, a gyermekfuban az éhség és a talizmános láda iránti gyűlölet tombolt, így ezekből az érzelmekből keletkezett az ő kis szenti monstere. Fumestertől azt is megtudjuk, hogy a páva talizmán használója megérzi a szenti monstereket. Még úgy is, ha nem ő alkotta az adott szenti monstert. Erre akart utalni a rész elején még Natalie hirtelen megszédülése, mikor meglátta a szobrocskát. Azonnal megérezte, hogy az egy szenti monster. Az is kiderült a részből, hogy az amokizált tárggyal irányíthatóak parancsolhatnak nekik. A következő pont, hogy a talizmán használója nem csak életet tud adni nekik, vissza is veheti az életüket, akkor is, ha nem ő hozta létre az adott szenti monstert. Ezt láthattuk abban a jelenetben, amikor Mayura az életének elvételével zsarolta Feastet, mert ugye az akumatizált tárgy az nem volt nála, így nem tudta irányítani őt, de zsarolni, befolyásolni őt az életével igen. Aztán jöjjön a másik pillér epizód, a Ladybug. A Ladybug epizódban Natalie elveszi Gabrieltől a páva talizmánt, amíg Gabriel ugye alszik, hogy a tudta nélkül létrehozzon egy nagyon erős szenti monstert. Ha figyelmesen hallgattátok Natalie sorait, itt rájöhettetek, hogy Natalie a Gabriel iránt érzett szerelméből alkotta meg a szenti katicát. Úgy teremtette meg őt, hogy eleve fekete macska partnerének teremtette, és parancsba adta neki, hogy szerezze meg a talizmánokat. Tehát a szenti katicát Natalie pozitív érzelmekből alkotta, ráadásul szerelemből, ami rendkívül erős érzelem, így az általa létrehozott szenti monster egyáltalán nem volt gonosz. És itt még Macska is megjegyzi ebben az epizódban, hogy ez a katica sokkal élőbb, mint amiket eddig láttunk. Annyira tökéletes, nincs benne semmi gonoszság. Ez így van, és ezt a két részt azért kellett így levezetni a Thomaséknak, hogy lásd, hogy milyen az, amikor negatív, és milyen az, amikor pozitív érzelmekből alkotnak egy szenti monstert. Lásd Falánkot, akit Fumester a talizmános láda iránti gyűlöletéből és a mardosó éhség miatti ingerületéből hozott létre, ez volt a negatív, és lásd a szenti katicát, akit viszont Natalie a Gabriel iránt való szerelméből, érzéseiből hozott létre, mert őt akarta vele tulajdonképpen boldoggá tenni, hogy végre megszerzi neki, amire vágyik. A talizmánokat. Szóval ez azért is kellett, hogy lásd a két pólust, és itt jön a lényeg, hogy lásd, hogy bizony többféle szenti monster létezik. És attól függően, hogy milyen érzésekből hozzák létre őket, ezek az érzések, amikből születnek, ezek visszaköszönnek a létrehozott szenti monster személyiségén. Lásd, Falánknak az első dolga volt felfalni a gyűlölt talizmános ládákat, és minden mást is. A szenti katica pedig azért tudta annyira hitelesen hozni a szerelmest, mert hát abból teremtették. Ebben a részben láthattuk, ahogyan Katica úgy dönt, hogy felszabadítja Szenti megfelelőjét, és a Szenti Katica, amint visszakapta a szabad akaratát, egyből teremtője ellen fordult, hogy segítsen az igazi katicáiknak megszerezni a páva talizmánját. Csak hogy ekkor jön a pillanat, amikor Mayura azt mondja: feloldozlak a létezésed alól, majd egy csettintéssel visszaveszi az életét. És úristen, most néztem meg ezt a jelenetet magyarul, és basszus, ezt a mondatot kihagyták a magyar szinkronból. Na emberek, ezért nem nézem én magyarul. Ez amúgy tök szomorú, hogy ti nem úgy kapjátok meg, ahogy kellene. És ez elég frusztráló, hogy csak úgy kimaradnak szövegek. Na mindegy, ezen most nem húzom fel magam, menjünk tovább. Szóval ott tartottam, hogy Mayura egy csettintéssel elveszi az életét a Szenti Katicának, és Katica a helyrehozás után szembesül azzal, hogy ez egy olyan tett, amire még az ő talizmánja sincs ráhatással. Mert még azt sem tudta visszahozni. Tehát ebből az következik, hogy amelyik szenti monstert feloldozzák, vagyis visszaveszik az életét a páva talizmánnal,
az végérvényesen megszűnik létezni. És látod, már is kapásból megértett Félix indítékát, hogy miért harcolt tűzön vízen át, hogy nála legyen a pávatalizmánja. Mert ő már tudatában volt ennek, és mert így biztonságban tudhatta az övét és saját magát is. Szándékában állt megvédeni Adrient az apjától, Kagamit pedig az édesanyjától, ezért meg kellett szerezni a talizmánt. És ha már eljutottam magáig a szándékig, ez lesz az első nyomósabb oka annak, hogy az Amokot nem láthattuk távozni, csak is az Akumát. Ugyanis amikor a Wörpapaz részben Katica ott állt a gyűrűkkel a kezében, hezitált, mert nem akarta elveszíteni Adrient. Így nem állt szándékában megtisztítani a tollat, csak is a pillangót. Úgyhogy ez az első magyarázata annak, amit láttunk, hogy Katicának nem állt szándékában a tollat megtisztítani, csak is az Akumát. Ezt Thomas meg is erősítette, hogy ez így van, de hozzátette, több szempont is van, amit látnunk kell, szóval megyek tovább. Úgy vélem, hogy a második szempontot Félixen keresztül tudjuk meg, mert általa kapjuk meg a következő kis puzzle darabot, ami a megértéshez kell. Ugyanis az 5. évad 24-es részében, a Representation részben rajta keresztül tudhatjuk meg a születésük történetét. És itt láthattuk, hogy nem csak szimplán létrehozták őket rendesen az édesanyjuk szülte meg. Úgy születtek meg, mint bármelyik más kisgyerek. Vagyis ebből következik, hogy nem csak, hogy többféle szenti monster van, de ők még aközött is különlegesek. Az édesanyjuk a szívük alatt hordta őket. Ők cseperedtek, ők fejlődtek, ők szépen lassan felnőnek. Ellenben a többi szenti monsterrel, igaz? Hogy lehet ez? Még mindig visszhangzik a fejemben Adrien mondata a Wishmaker epizódból, hogy mindig is olyan akartam lenni, amilyennek a szüleim akartak. És mit is akart Emily? Hogy egy valódi gyermekük születhessen. Mi van, ha ez úgy értelmezendő, hogy Emily valóban úgy teremtette meg a gyermeküket, hogy valódi emberként képzelte el? Ezért tudta megszülni, ezért tud felnőni, ezért tud fejlődni, és ezt a szállamat továbbvéve, mi van, ha épp ezért bizonyos szempontokból eltérő szabályok vonatkoznak rájuk? Mert ha emberként képzelték el őket, egy ember sem hal meg egy tárgy összetörésétől. Így úgy gondolom, hogy a szabály itt változik, az ő esetükben nem a tárgy összetörése jelenti a véget, mint más szenti monstereknél, hanem az, hogyha a pávatalizmán feloldozza őket a létezésük alól. De menjünk bele egy kicsit még jobban. Emlékeztek-e arra, hogy valójában Kagami és Félix amokizált tárgyait is láthattuk már eltörni az évad során, nem csak Adrienét. Kagaminak is volt már ugye akumatizálva az amokizált tárgya, a gyűrűje, ami szép nagy kardá alakult, és mikor Katicáik eltörték, abból is csak egy pillangó jött ki. Jó, mondjuk hozzáteszem azt is, hogy Katica nem tudhatta, hogy amok is van benne, szóval a szándék szempontjából ott sem állt szándékában a tollhipózás, mert nem tudott róla, hogy van benne az is. Aztán az előbb emlegetett Representation rész, ahol Félix mesélése közben szemléltette, ahogy az apja milyen indulattal volt a fia iránt, és ott mutatták is, ahogy csapkodott és megtört a gyűrűje. És Amokot ott sem mutattak. Így szinte teljesen biztos vagyok benne, hogy azért, mert ők emberként lettek elképzelve, így más szabályok vonatkoznak rájuk. Nem mondom, hogy teljesen más, mert lásd, például az amokizált tárggyal ugyanúgy irányíthatók, mint más szentik, de mégis emberként fejlődnek, lassan felnőnek, így más szabályok vannak rájuk. És még mindig van egy szempont ehhez az amokos kérdéshez, amihez Thomas nyújtott nekünk egy kis segítséget is. Azt írta, oké, egy kis segítség.
Hasonlítsd össze reflektort és kagamit. Mióta van az amok az irányító tárgyban? Tehát az amokizált tárgyban. Ennek a megválaszolását pedig már rátok bízom, itt a komment szekcióban. Mint ahogyan azt is, hogy szerintetek mennyire lehet helyes az elméletem, nyugodtan egészítsétek ki, vigyétek tovább a szálaimat, vagy írjátok le, hogy ti mit gondoltok erről a jelenetről. Köszönöm szépen, hogy itt voltál ma is velem. Ha tetszett a videóm, támogasd meg egy lájkkal a csatimat, és iratkozz fel a csatornámra is, ha még esetleg nem tetted volna meg. És hamarosan találkozunk. Szép délután nektek, sziasztok!